Letölthető a magyar Cyanogen mód tesztváltozata. Ez a következő 8.2-es Cyanogen módon alapul, ami még sajnos tartalmaz hibákat. De se baj, nézzük meg, hogy milyen is. Először nézzük meg azt a legújabb újdonságot, a magyar nyelvet. Elég jó, mert a Cyanogen beállítások is magyar, nagy részt. Elég sok beállítási lehetőség van. Egyedivé lehet tenni. Például ennek a színét is be lehet állítani. Tehát elég jó. Sajnos a 3D driver része nem olyan jó, mint a 8.1, de reméljük lesz jobb is. Nézzünk egy limpeket. (9,1), ami ugye nem rossz. De a quadrant már nem annyira jó. (477). Még ez sem megy meg, a textúrák is hiányoznak. Már itt is hiányzik a textúra. Tehát nem jó még a 3D driver része. Tehát teljesen lassul lefagy, ez még nem jó. De legalább már magyar. Cyanogen mód beállításoknál jó személyre lehet szabni mindent. Elég stabilis a rendszer. Pár napja használom, én nem csalódtam benne. Napi használata már használható, de játékra még nem, igaz az előzőek se. A 2.2.1-es. Ami még tetszett, ami ugye a Frojónak köszönhető, hogy át lehet tenni a telefonmemóriából az alkalmazásokat az SD kártyára. Áthelyezés SD kártyára. És már át
és helyezte, és ugyanúgy vissza is lehet helyezni a telefonra, ha épp arra van szükség. Illetve még azt tetszett, ha csatlakoztatjuk adatkábelra, akkor így kihozza. És nem kell itt lehúzni, meg így belépni, hanem egyből ide kihozza a főképernyőre. Ez tetszett. Gyorsaságával sincsen gond. Hát, már amikor multitouch van benne, hát aki ki szeretné próbálni, az nyugodtan felteheti. Mindennapi használatra is használható, mert szerintem teljesen stabil. De kíváncsi leszek azért a 8.2-esre, mivel ez még csak egy alfa, majd a rendes 8.2 szerintem sokkal jobb lesz. Na, ja, még annyit, hogy alapból nem megy a videó lejátszás, de lehet letölteni patcheket, és akkor megy. Ugyanez van a kamerához, az sem megy alapból, le kell tölteni egy patcht, de az jó, hogy legalább már autofókusz a videózásnál. De a minősége ugyanolyan rossz. De azért megmutatom. A fényképező része, és akkor a videózás. Ugye veszi, és akkor tehát ez már haladás, de már csak a minőségen kéne javítani. Egyszer ennyit. Hamarosan jelentkezek. Hello-tok!